és egy újabb keresztény ünnep előtt állunk, ez pedig a pünkösd. Magához a pünkösdhöz több népi hagyomány fűződik, mint például ezen a napon a legények pünkösdi rózsát szoktak szedni, és azoknak a lányoknak az ablakába szokták tenni, akiknek udvarolni szerettek volna. Nos, ilyen is hasonló népi szokások, népi hagyományok fűződnek a pünkösdhöz, azonban bennünket ez alkalomkor az érdekel, hogy maga a Biblia mit mond a pünkösdről. A pünkösd a görög Pentecostes szóból ered, ami 50-et jelent. A húsvéttól, azaz Jézus Urunk föltámadásától a Szentléleknek a kiáradásáig 50 nap telik el. Jézus 40 napig még ezen a földön van, az ő föltámadása után többször, több alkalomkor megjelenik a tanítványoknak, azonban még mielőtt teljesen itt hagyta volna őket, és a mennybe ment volna, ő egy ígéretet tesz nekik. Elküldöm ti hozzátok a Szent Lelket. Olyan csodálatos Istennek az ajándékai hozzánk bűnös emberekhez. Maga a mennyei Atya elküldte Jézus Krisztust, hogy megmentsen bennünket bűnös embereket. Majd Jézus elküldi a Szent Lelket, hogy adjon nekünk erőt, ami öröklött, és ami szerzett gyengeségeink, bűneink legyőzésében. És 10 napot a tanítványok együtt vannak. A Biblia azt mondja, hogy egy akarattal önvizsgálatot tesznek, imádkoznak, bűtölnek, megbocsájtanak egymást. És én úgy hiszem, hogy tulajdonképpen ez volt a föltétele annak, hogy elnyerjék a Szent Lelket. És nincs ez másképp ma sem. Jézus megígérte azt, hogy az utolsó időben még nagyobb mértékben kívánja kiárasztani az ő Szent Lelkét. A nagy kérdés az, vajon megtettem-e az önvizsgálatot? A jobb kézfelemen van egy nagyon szép nagy épület, amelyben az egyik barátomnak az irodája is van, és ezekben a tantermekben ad elő. Nem más ő, mint dr. Gallusz László, egyetemi tanár, aki itt a Nyugoldi Egyetemen professzor. Az én ajánlatom ez alkalomkor az, hogy kopogtassunk be az ő irodájában, és mint szakembert kérdezzünk meg, hogy mit is jelent a pünkösd és a Szentléleknek a kiáradása úgy bővebben. Ó, Zoli, szervusz, Zoli. Üdvözöllek. Hallod, én téged már bemutattalak a kedves nézőknek. Aha. Csak lenne egy pár kérdésünk, hogyha van egy kis időd. Komolyak a kérdés, akkor a tanterembe menjünk át. Nagyon komolyak, igen. Mert a táblánk is van, és tudunk a táblára is írni. Nagyon szépen köszönjük előre. Rendben, indulhatunk. Tehát az első kérdésünk az lenne, hogy a Bibliában mit is jelent maga a vígasztaló? Ez a vígasztaló szó. Ez egy nagyon érdekes kérdés. Jézus Urunk az, aki használja a vígasztaló szót, a Szentlélekre vonatkozóan elsősorban. Ugye mielőtt ő elhagyta ezt a földet, mielőtt keresztre feszítetett, feltámadott, az utolsó vacsora alkalmával tartott egy búcsú beszédet. És itt nevezi a Szent Lelket vigasztalónak. Na, amikor vigasztalásról beszélünk, akkor azt jelenti, hogy valaki el van csüggedve. Viszont én úgy gondolom, hogy talán nem a legjobb fordítása a vigasztaló szó a Szentlélek egyik fontos titulusának, amit Jézus használ, a táblára ráírom. Hogy tehát a görög szövegben érdekes, hogy a parakletos szó áll, amit nem vigasztalónak fordítunk. Para
parakletos. Most ez a parakletos szó, ez két szóból jár. Áll. Igen. Van egy előjáró szó, a para, ez annyit jelent, hogy mellé, a kletos, ez pedig a kaleo igéből származik. Kaleo az azt jelenti, hogy hívni, én hívok tulajdonképpen. A kletos, para kletos, az, aki elhívatott, hogy mellém álljon, vagy elküldetett. Tehát ki a Szentlélek? A Szentlélek egy olyan valaki, akit Isten elküld, hogy mellénk álljon. Tehát nyilván ez a mellénk állás, ez vigasztalást is jelent, de sokkal többet. Lehet, hogy sokkal jobb fordítás volna, hogy ügyvéd, támogató, segítőtárs. Van itt még egy érdekes dolog, mert a görög szövegben azt olvassuk, hogy másik vigasztaló. Ugye? Nem csak, hogy Szentlélek a világ, másik vigasztaló. A görög szövegben ez az állos parakletos, ez a másik, de az állos az azt jelenti, másik, de ugyanaz a fajta. Másik, de ugyanaz a fajta. Van egy másik szó, ez a heteros, ez is másik, vagy jelent, de más fajtát. Az állos pedig másik, de ugyanaz a fajta. Tehát Jézus és a Szentlélek és Isten ugyanaz a fajta. Tehát ő az, aki elküldi a másik vigasztalót. Tehát ki az első vigasztaló? Jézus. Ő ott volt a tanítványokkal, támogatta, bátorította őket. Új perspektívát nyitott előttük. Értelmet adott az életüknek. És most távozik a földről, ugye keresztrefeszítéssel, és azt mondta, semmi aggodalom, jön az állos parakletos, az, akit én elküldök, hogy mellettetek álljon, és ő állos ugyanolyan fajta, mint én. Hát ez a Szentléleknek a lényege, Szentlélek munkája, nagyon széles ívű, bátorít, vigasztal, megtérésre vezet, felokosít, bölcsességet ad. Ő egy isteni személy, aki tulajdonképpen mi barátunk. A második kérdésünk talán az lenne, szóval arról, hogy vesztek erőt, minek utána a Szentlélek eljön rátok. Na most ez az erő, mit jelent ez tulajdonképpen? Tehát ez a híres kijelentés, amit éppen idéztél, ez az apostolok cselekedetei könyvében található, az első rész 8. verse. Amikor az Úr Jézus Krisztus feltámadt, ugye pünkösd még nem történt, meg közvetlen pünkösd előtt, a tanítványok érdeklődtek, hogy eljött az az idő, amikor elérkezik Isten országa. Most fogod felállítani? Most leszünk miniszterelnökök? Igen. Tulajdonképpen. És Jézus azt mondja, ez nem a ti dolgotok. A ti dolgotok az, hogy imádkozzatok, várjatok, és vesztek erőt, minek utána Szentlélek eljön rátok, és lesztek tanúi nékben. Ez az erő tulajdonképpen a görögben, már ismét a görögköz kell, hogy nyúljak, mint a dynamis, ez tulajdonképpen hatalmat jelent. Pál apostol is azt mondja, hogy nem szégyellem az Isten evangéliumát, mert hatalom erőről van szó. Ugye a dinamis szó is innen származik. Ez az erő, ez egy célra adatott. Nem azért adatott, hogy mi élvezzük. Nekünk is ebből hatalmas áldásunk van, de azt mondja Jézus a Cselekedetek könyvében, hogy miután erőt veszünk, a Szentlélek eljövetele alkalmával tanúim lesztek. Ez a lényeg. A Szentlélek azért adatik elsősorban, hogy Jézus Krisztusról tegyünk bizonyságot az embereknek. Rámutassunk Isten bárányára, aki az üdvösség egyetlen útja, és prédikálásunkat, bizonyságtételünket erő fogja kísérni, az emberek megtérnek, az emberek más emberekké lesznek, ki megnyílnak a lelki szemeik, és meglátják Isten országának az értékeit. Tulajdonképpen a harmadik kérdésünk pont ez lenne, hogy mit jelent a megtérés? Mert ugye ott láthatjuk azt, hogy a tanítványok maga Péter ugye azt mondja, hogy prédikál, és 3000-en megtérnek, megkeresztelkednek. Mit jelent ez a megtérés a Bibliában? Ez egy nagyon fontos koncepció, egy nagyon fontos gyakorlati fogalom, és ugye idézed a Cselekedetek másik fejezetét, van itt egy fontos dolog, amely megelőzte a megtérést. Azt mondja a Szentírás, hogy
szíven találta őket az ige. Akkor szíven találja őket az ige, akkor valami megfordul bennük, valami összetörít bennük. Egy új életutat szeretnének követni, hát éppen a minap beszélgettünk, ugye, hogy milyen komoly háttere van ennek az irányváltásnak, ugyanis az eredeti nyelvben, ugye a héberben, mind a görögben ez jelen van. Kezdjük a héberrel. Héber ez a súv. Nem nehéz héberül olvasni, tulajdonképpen csak 22 betűjük van, és jobbról balra olvasnak. A súv, ez annyit jelent, hogy irányváltás. De tulajdonképpen úgy is lehetne fordítani, hogy visszafordulás. Tehát egy bizonyos életformát folytatok, hogy Pál apostol mondja, egy világi életet, a földhöz ragaszkodó életet, és akkor egy pillanatban valami történik vele. Ahogy az ige mondta, amit idéztél, hogy szíven talál valami. Hát ez a Szentlélek, akiről beszélgettünk, ez a változás, az az erő, amiről beszélgettünk. Az az isteni személy szíven talál, és akkor megállok, elgondolkodok, és irányt váltok az életemben. Azt mondom, hogy hát most már nem a test kívánságait követem, most már nem anyagilassan gondolkodom, hanem most már lelkien gondolkodom, most már Jézus Krisztus tanítványa szeretnék lenni. Követni szeretném Jézus Krisztust. Tehát egy irányba megyek, megállok, valami eltalál, szíven talál, ahogy mondja a Biblia, megfordulok, és egy teljesen más irányt veszek föl, ez a súv. Na most érdekes, amikor az új szövetségben előjön ez a gondolat, akkor az új szövetségben a metanoia szó az, amely jelen van Pál apostol írásaiban, különösen a metanoia annyit jelent, hogy a gondolkodás megváltoztatása. Tehát az én értékrendem átalakul, az én világnézetem átalakul, az én gondolkodásom gyökeresen megváltozik, és ennek következtében a jellemem is meg fog változni. Tudjuk azt, hogy az ember nem változhat meg olyan könnyen. Talán egyáltalán nem változhat meg. Az vagyok, aki vagyok. De a Szentlélek hatására a változás lehetséges, a metanoia, gondolatok megváltoztatása először a gondolat szinten, aztán a jellem szinten is történnek változások, mindez a Szentlélek hatására. Isten kereső emberré válunk, ami régebben nem voltam, az vagyok, lehet, hogy régebben agresszív voltam, most nyugodt leszek, lehet, hogy gyűlölködtem régebben, szerető emberré leszek, lehet, hogy különböző bűnös életformákat követtem, most már a szeretetet fogom követni az életemben. Hát erre a változásra a Szentlélek munkája során kerül sor, és éppen ez történt pünkösd alkalmával. Egy hatalmas meglepetés, rengeteg ember együtt volt, hiszen ez volt egy a három ünnep közül, amikor együtt volt a zsidóság az egész világból, és egy hatalmas csoda folytán tűznyelvek szálltak le. Ne felejtsük el, hogy a tűz az Istennek a jelképe a Bibliában, hogy a tűz az égő csipkebokor, Mózesnál az is a tűz, és egy hatalmas csoda történt, és az emberek megtérnek, szíven találja őket az ige. Megtörténik a súv, vagyis a metanoia, és ők azt kérdezik, hogy mit cselekedjünk, hogy kövessük az Úr Jézus Krisztus. Hát erről szól a pünkösd istene, pünkösd alkalma, erről szól a pünkösd ünnepe, hogy szíven talált valami, mit cselekedjek, Uram, hogy örök életet nyerjek, téged kövesselek. Nagyon szépen köszönjük Galusz László professzornak ezen kimerítő válaszait a mi kérdéseinkre. A 80-as évek közepén, amikor elkezdtem dolgozni a gerontológiai központban Szabadkán, egy idős bácsival ismerkedtem meg, aki valamikor pilóta volt. És nem is akármilyen pilóta, hanem amikor a németek azon az április 6-a napon megtámadták Beográdot, ő is fölrepült az ő repülőjével, hogy védje a várost. És néhány bajtársával, ahogy ő nekem elmondta, sikerült is egy jó néhány német gépet leszedni, és szerencsésen földet is érhettek. Azonban azon a napon sajnos nagyon, de nagyon sok bajtársa
oda veszett. És amikor megkérdeztem tőle, hogy minek köszönheti azt, hogy ő életben maradt, akkor ő nekem azt válaszolta. Tudod, körülbelül az a 10%-át a szerencsének, viszont több mint 90%-át annak, hogy akkor, amikor ezeket a manővereket tanultuk azokon az órákon, akkor én nagyon, de nagyon komolyan vettem azokat az órákat, hogy hogyan kell manőverezni, hogyan kell védekezni, hogyan kell fölkerekedni az ellenséget. Sajnos nagyon jól ismertem azokat a barátaimat, akiket akkor elveszítettem, és mai napig is mondta ők, nagyon sajnálom, azonban ők azokat az órákat nem vették komolyan. Nem vették komolyan. Az én kívánságom ez alkalomkor az, hogy mindannyian vegyük komolyan a pünkösdöt, vegyük komolyan a Szentlélek a munkáját. Isten áldja meg önöket ebben.